A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Vasnyakas Kft. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok, itt vagyunk ismét, és hát Frici olyan, mint a bumeráng, visszatért hozzánk, és hozott egy másik elrötöt. Ehhez most az a köze, majd mindjárt elmondja, hogy ezzel nem megy, hanem ez a csapatának a tulajdona, amiről majd azért fogom kérdezni, mert egy nagyon hasonló tavaly megsemmisült 2019-ben, és hát gondolom ez nem ugyanaz. Ez lesz az egyik mai versenyautónk, a másik pedig egy szlalomra épített, hát Trabantnak tűnő tárgy, de ez akkor volt Trabant, amikor majd amikor oda jutunk, akkor elmeséljük. Frici, köszönjük szépen megint, hogy itt vagy velünk. Most megint egy olyan autót hoztál, ami még nem volt a timing történetében, hiszen erről már volt 1000 millió, de Ford még egyik sem, se az új, se a régi. Ezt nem is tudtam. Így van, úgyhogy ez megint különleges, és ráadásul azt tudom, hogy ebből a régi kaszniból hát elég sokféle evolúció, meg lépcsőfok, meg minden egyéb volt, és a te csapatod, a Tudán Motorsport egy ilyet adott bérbe tavaly év közepéig. Így van, és akkor ott megszűnt az autónak a további karrierje. Én is üdvözlök mindenkit. Ez nem az az autó, mint ez az autó egyébként részt vett a Magyar Bajnokságban, Kis Laci ment vele, tőle került hozzánk, úgymond, és hát elég sok munkával a fiúk megpróbáltak egy ugyanolyan jó autót csinálni belőle, mint a miénk volt, addig a bizonyos versenyig, ahol a Gergőjék, a Fogasi Gergő, a Dáviddal elég nagyot testek. Igazából hál' Istennek nekik nem lett bajuk, de az autó az gazdasági totálkár lett, tehát jobbnak láttuk azt eladni úgy, ahogy van, részben a biztosítónak, részben az új gazdájának. Hollandiában láttak benne egy kis fantáziát, úgyhogy ők megvették. Van egy ilyen új csirke, ahol itt hát nem tudom, biztos jó cuccot szívtak előtte, miért úgy döntöttek, de hát nézd, az igazság, hogy olyan csapathoz került egyébként, viccet félretéve, ami nagyon sok ilyen autókkal versenyeznek, és nagyon sok alkatrészük volt, abból nekik megérte ezt az autót újraépíteni, konkrétan egy új kaszniuk kellett, hogy legyen. Mi már nehezen tudtunk volna kasznit szerezni, úgyhogy mivel úgy döntöttünk egyébként, hogy ezek nagyon jó és nagyon gyors autók szerintem, meg nagyon jó be lehet őket állítani, jól lehet üzemeltetni, láttunk benne fantáziát, hogy veszünk egy ilyen autót, és akkor a Magyar Bajnokságban ez az autó részt fog venni. Az még egy újdonság vele, hogy ezt ti fogjátok vezetni először, tehát ez most készült el. Azért bocsánat, hogy szabadba vágok, de azért minden műsorban van nyomás, tehát az a biztos. Most a Frici helyzet rátok. Igen, most úgy néz ki, hogy működik, mert itt ment a Várkonyi Szabi. Most már értem, hogy miért nem te melegítetted be. 3 melegítőkört, ezt akartam elmondani igazából. A trailerből már tök jó ki tudok vele állni, de egyébként a szerelők már mentek vele, tehát az autó működik, üzembiztos, ezekre így nem kell izgulni. És lehet vele jó időt csinálni szerintem. És ez milyen lépcsőfokon van, mert ott sok ilyen evolúció volt, hogy ebben már minden benne? Ez az Evo 2-es, ebben benne van minden, ebből a kaszniból az utolsó fejlesztés, a legutolsó fejlesztés, a gátlóktól kezdve minden benne van. Remélem mi hozzá tudtuk tenni azt a tudást, amit az évek alatt már kitapasztaltunk vele, úgyhogy szerintem egy nagyon, nagyon kompetitív kis autó lesz ez a Magyar Bajnokságban. Tök jó. Ugye új Forddal, Hadik Andriséval mentetek nem időre, de legalább próbáltátok. De Frici azt mondta még egy korábbi adásban, amikor a Volkswagennel volt itt, hogy a Skodánál akár tudott volna ezzel az autóval gyorsabb is lenni az EB-n. Így nézve, mit gondolsz, Jani? El is hiszem neki, mert például pont a Nyíregyháza rallin, ugye amikor még nem EB volt, hanem OB volt, ugye ketten a Bandival valami hatalmasat vívtak, és mind a ketten ugye Fiestával, és olyan időket mentek, hogy így mindenki nézte, hogy úristen. Hát ezek azok a setupok most, hogy nyilván kicsit melegebben lehetett valami keményíteni, de én azt gondolom, hogy... Most jut eszembe, hogy Frici 4 hete ugyanabban az ingben jár. Igen, sőt, ti is. De tényleg, az szomorú, hogy mi is. Ugyanazt a napszöveget hordják. Igen, nem versenyzünk, legalább legyünk rajtunk valami. Igen. Mi meg nem mosdunk. Visszatérve a kocsira, igen, és ráadásul ugye a Bandi elhozta az újat, de még nem úgy hozta el csillogó szemekkel, hogy ez lesz a megváltás, hanem ő is azt mondta, hogy a régivel tudott igazán gyorsan menni, stb. Tehát, hogy tényleg szerintem ezekben az autókban már annyi tapasztalat van a részükről. Igen, szerintem ez a lényeg, hogy nagyon sok kilométer van, nagyon sok tapasztalat, nagyon sok mindent kipróbáltunk rá, a diffi rámpaszögektől kezdve az előfeszítés, elő-hátul lehetne tudod sorolni, hogy mit, mi, hova. Én azt gondolom, hogy ez most egy olyan beállítás, amivel én annak idején tudtam gyorsan menni. Most
remélem nektek is sikerül. És Pár héttel ezelőtt a rád állított Volkswagen-et tudta gyorsan menni, úgyhogy bízzunk benne, hogy, így van, hát hogy ezzel is lehet majd komolyan reméljük menni. azóta nem romlottak a képességek sem. Ha, majd meglátjuk. Játszátok le, és akkor ugyanaz lesz a rendszer, mint ahogy erőttel szoktuk, hogy egyszer indítjuk be, mindenki lenyomja a körét, és aztán kivisszük, hogy tudjuk Harmadikra beszélgetni. rajtolok el. Először a... Hát igen, és a Fricinél meg így a számla így íródik. Azóta elszallgatom az Eriktől. Hogy ez egy nekem mekkora is pufon. mondtam, hogy De ne bocsi. legyen egy kis Megyek megfordulás. én most. Jó. Szép volt. Jó. Ti azt kell mondanom, hogy működik, Frici. Működik, igen, úgy néz ki. Most egyébként ráz a hideg. Tehát, hogy így, Na, tudom, mert jól de ez lát, a Volkswagen-nél nem volt. tudod, jól látni azt, hogy Jót vették. sokat dolgoztak a srácok rajta, És hogy működik. összeállt, és ez tényleg megy. Szerintem nagyon jó hang ezeknek a Nagyon. Fordoknak. Egyébként milyen bérbeadóként a pálya mellett lenni jobban izgulsz, mint a saját versenyzés? Szar. Szar? Ez tök jó, mert imádom ezeket az őszinte reakciókat. Azt kell mondanom, hogy sokkal bátrabban megy vele, mint a Volkswagen-nel, nem? Igen. Tehát, hogy most olyan... Gondolj, ez nem kerül annyiba, lesz, de. ami lesz. Szóval, hogy para az útszélén vagy a gyors végén állni? Nem, igazából azon parázol, hogy gyors jön a verseny a bőrről. igen. Tehát, hogy én azért neki szurkolok, tényleg. Tehát, hogy én nem azt nézem, hogy most nyilván valami bevételt generálunk, hanem az, hogy legyen jó, élvezzen, ne legyen probléma. Ha van probléma, akkor nem miattunk legyen. Szeretem az olyan kocsikat, amelyiknek, hogyha a csúszásba belevált, az tovább csúszik. Igen. Az sosem baj. Szóval, hogy ez a lényeg inkább, hogy a bérlő ki legyen szolgálva. Áles. 43 595, összidő 1:22,878-as. Az azt jelenti, kérlek szépen, hogy a Polo ugye 42.883, a 2019-es még nem Evo Fabia az 43.182, ugye ott van a 3 tized, ott ezredekre van mögötte az S12 VRC, 43.5 az S7 VRC, és ez 43.595. Tehát, hogy igazándiból R5-ből alapvetően a harmadik, Aha, de az tök jó eredmény még így is, meg hát továbbra is 43-as idő, tehát hogy na. Csabi, 43.595, ami azt jelenti, hogy a Polo 42.800-ára van, a Fabiának 43.1, a két VRC-nek 43.2 és 43.5, és ez a Fiesta 43.5 ugyanúgy, tehát tizeden belül van az S7 VRC-vel, harmadik R5 idő, az első körben tökéletesen jónak tűnik, iszonyat jó volt a rajt, meg nekem nagyon tetszett, ahogy mozogtál vele. Az első körben picit sokat csúszott, még épp mondtam Fritznek, nem volt még a gumi teljesen ott, nem volt rossz, de a második körre lett igazán jó. Meg az elején nekem furcsa volt, hogy rövid egy kicsit, az áttétel rövidebb, épp azt mondtam, hogy itt olyan helyeken hármast váltottam, ahol eddig nekem úgy rémlik, hogy minden autóval kettes volt. Aha. De a második körre úgy jobban összeállt a kép, és az a fajta balansz automozgás, ami a Pólónál megvolt, szerintem ennél is szuper jó megvolt, úgyhogy én nagyon jól tudtam vele játszani. Na, ez most neki is jó volt. Imádom ezt a hangot. És annyira pofátlan tempóval lehet vele befordulni, és látszik, hogy húzza maga után a igen, seggét. meg is a Fordot ezt egyébként csak jobban is kell forgatni. Aha, föl kell Tehát vele az menni. Evo 2-es motor, ez fönt van egy kicsit elemében, jobban. Szép, olyan szép, olyan jó, olyan szép autó. Miért állították guminyomást, azt a nézőknek meséld el, mert nyilván mi Hát, hogy tudjuk. egyforma legyen a 1,8 báros nyomásról indultunk. És fölment ez most ilyen 2-1-re, és gondoltam, hogy akkor legyen tök fair play. Szuper. Úgyhogy azt gondolom, hogy Az ugye azért fontos, mert hogy a gumi akkor dolgozik, hogyha nincs túl magas nyomáson, mert akkor elkezd A megégni. hankoknál úgy van, hogy ilyen az alsó tartomány az egész lentről el lehet indulni, tehát akár 1-5-ről el tudunk rajtolni, főleg a ilyen hosszú, nagyon hosszú gyorságig, de 2-3-2-4-nél nem nagyon kéne följebb menni, mert akkor nyilván elveszti át. Azért ez egy nagyon széles tartomány, tehát azért ennél sokkal szűkebb szokott lenni Nagyon általában. széles tartomány. Nyilván a rally autóknál
nem mindig ugyanazt a terhelést kapja az abroncs, tehát egy 6 km-es gyorsan más guminyomást állítunk, mint egy 25 km-esre. Első idő 43,427-es. Másfél tized. Összidő 1 perc 22,552-es. Ott pedig annyit javult, hogy ott a Fábia elé megy 2 körön, 1 tizeddel. Tehát, hogy igazándiból... Akkor első-második idő, igaz? Igazán. A Polo meg az R5-ös. Igen, két körön első-második idő, 1 körön harmadik, viszont 1 körön is ugye maga mögé tette az S7 VRC-t. Tehát az a másfél tized az számított annyit. Viszont az, hogy másfél tizeden belül mentek, az meg látszik, hogy az egész igen. jó. Igen. Az nagyon jó. János, hát először is nagyon szépen gratulálunk, hiszen másfél tizeddel tudtál gyorsabbat menni 1 körön, és javultál 2 körön is. Tehát 2 körön a Skodát is magad mögé utasítottad, 1 körön pedig az S7-es VRC-t 43.427, ami azt jelenti, hogy a harmadik R5 1 körön, második R5 2 körön, és hát nagyon szép köröket mentél. Igazából pont a második kör végével nem voltam itt elégedett, mert itt nagyon megtudattam az órát. Mi nem néztük. Beszélgettünk. Értem. A jó hang van a háttérben, nem? Igen. Úgyhogy egy kicsit túlzás vittem szerintem már bekormányzásokat, lehet az is, hogy kicsit elmelegítettem az elejét, tehát ott itt már nem úgy sikerült a kigyorsítás, hogy én szerettem volna, viszont úgy mozog az autó, hogy én gondoltam, hogy a Frici hoz ide autót, az valószínűleg így fog mozogni, amit mi szeretünk. Tehát megint az volt, hogy ott is úgy tudtam átmenni, hogy tudtam, hogy be fog forrani az autó. Nem ez, hogy majd a Skodának megtolja az elejét, vagy nem tolja meg az elejét. Itt ezt én rontottam el, az biztos. Úgyhogy nagyon jó élmény, meg szerintem nagyon jó helyen ülsz benne vagy. Tehát, hogy annyira jó érzés volt ilyen hátul lent ülni, és ez tényleg ilyen... Érzed az autó mozgását jobban. Igen, tehát hogy sokkal inkább azt érzem benne, hogy pontosan hova fordul be a hátulja. Tehát, hogy nagyon-nagyon kellemes benne ülni. Erőre milyen? Mert ugye hangra elképesztően jó hangja van, de hogy erőre érzed, hogy fel tudja venni a versenyt a modern, hát ja, a vadonatúj fejlesztésű autókkal? Máshol kell váltogatni, például egy csomó kanyarba bele kellett kanyarba húzni a harmadikat. Ugye Igen, sokkal följebb kell használni. Igen. Van, meg rövidebb az áttétel. És ugye itt meg nem húztam fel az 5-öt, és beledadogott. Tehát például ott is veszítettem, hogy itt nem húztam fel az 5-öt. Úgyhogy más egy kicsivel, szerintem így, hogy rövidebb az áttétel, így ugyanolyan erősnek érződik. Lehet, hogy ugyanolyan áttétel egy picit gyengébb lenne, tehát lehet, hogy a motorban van egy pici, de szerintem nem attól függ, és tényleg ez, hogyha komfortosan vezetsz, szerintem az sokkal többet számít, és érzed, hogy a kocsi mit csinál, mint hogy most. És pont ugye az új R5-be, a Fordba az nem tetszett, hogy ott nagyon elővesz, és olyan nagyon furcsa, és belér a fejed a tetőbe, meg tehát, hogy abban például nem kicsit tetszett. olyan fagyis autós, ez még inkább. De tényleg, tehát, hogy én is, amikor voltam azt tesztelni, úgy éreztem, hogy nincs meg az ülés-pozíció. Igen. Ami igazán jó lenne. Úgy érezzem, hogy ez az. És az a baj, hogy, illetve nem az a baj, szerintem minden versenyző így működik, az a lényeg, hogy először beülsz egy kocsiba, akkor mi az első élmény. Ha úgy érzed, hogy nem fér el a kezem, nem ülök jól, közel van a tető, akkor az elveszi az egész biztonságérzet, vagy bizalmadat az egész projekttel. Utána már azon sokat kell dolgozni, hogy visszajönni. Ez meg a csúszás közben érzed, hogy pontosan milyen szögbe megy az autó, tehát hogy nem aggódsz amiatt, hogy most ez túl fog csúszni. Szerintem nagyon jó érzés volt. Most a köridő az igazából mindegy, de hogy maga a feeling... Mondjuk az annyira nem szar. Jó, nem az, csak hogy a feeling volt nagyon rendben megint, mint a Pólónál, és hogy én azt éreztem, hogy mindig azt csinálja a kocsi. Tehát végig azt éreztem, hogy nincs gond. Tehát ha megcsúsztam, akkor sincs gond. Ebben a csúszásban meg kell tartani, hogy minél hamarabb kivenni, és kész. Tök jó. Frici, nagyon szépen köszönjük, hogy ezt is elhoztad. Én elvárunk nem 2 hetente, de most foglalkozz egy kis a Magyar Rallybajnokság, azon meg valamikor. Mondjuk nincs több ilyen autó. Ja, most nem a látókörömben, de valamit kitalálunk. Köszönjük még egyszer, hogy itt voltál. Köszönjük szépen. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Támogatunk a Makma. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatunk az Xperion Kft. A műsor támogatója a Vasnyakas Kft. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Újra itt vagyunk, és egy hát viszonylag különleges szörnyeteg áll mögöttünk, nem tudom melyik ötök tud róla többet. Frici el is ment, hogy nehogy halljon. Frici elmenekült, igen, azt mondta, hogy szerinte olyat fog menni, hogy ő inkább elcsomagol. Ugye ez egy Trabantnak látszó tárgy, de hát egy Suzuki GSX-R 750 van benne, a kis váltójával, a hajtásával, futómű megváltoztatva, és igazából miközben Péter csukogatja a hátsó vagy az ajtajait, azt kell róla tudni, hogy ugye ezzel szlalomon, meg ilyen szlalomszerű versenyeken mennek. Látom, ilyen hegyi gumi van rajta, ugye hegyi versenyeken használják ezt, úgyhogy ilyen gyorsan melegedős buli.
Voltak már egyébként ilyen csoda épített szerkezetek nálunk. Igen. Emlékeztek például a Kawasaki Go-kartra? Úgy, emlékszem. Azzal pattogtam át a sikánon, mert én fékeztem, A de ő gondolt, Monster hogy... Kart. Igen, az nagyon durva volt. Igen. Hát ez is azt hiszem 500 valahány kiló, azt mondta a tulaj. Igen. És hozzá egy ilyen 160 lóerő körül. 160 lóerő. Tehát az arány nem rossz. Nem. Meg egyébként tudjuk, hogy a student Formula Car is miért ment, nyilván van, aki nem tudta vezetni, de reméljük, hogy itt majd mindenki fogja tudni vezetni. Én nem ismerek kérdezni, hogy mire vártok, mert lehet, hogy valami őrült abszolút idő. Esőre. Lehet, hogy őrült csodálkozás. Úgyhogy szerintem játsszuk le, tanuljátok meg, hogy kell kezelni, és inkább menjünk, és nézzük meg. Megyek én. Te fél, azt kell mondanom, hogy elindult. Szépen szól. Tippelni sem tudok. Volt egy pár fokozat, amit le lehetett forgatni arra fele. Ennyit soha nem kellett visszaváltanod a sikánőt, mint most. Az mondja, hogy olyan tapadása van, hogy a kanyarsebességei agyon fognak vágni mindent szerintem. Jézus, nagyon durva. Vágyod, hogy mehetsz vele? Biztos vicces lesz. Nagyon kemény. Nem annyira ejt vissza, hogyha jó helyen váltasz. Óriási. Imádom. Vicces lesz. Ilyen hűs szelő. Igen, hála jó égnek. Első ideje 45,759. Oh. Összidő 1 perc 26,393. Figyelj, 1/10-re van, ahol korábban nem ütött Monster Car mögött. És a Cabrio GTS. Meg azért megveri az első R5 időt. Öltözködj János, aztán nézzük meg, hogy mit tudsz belőle kihozni. Hát 45,759, úgyhogy azért az abszolút időtől nagyon arrébb van. A korábban említett Monster Karthoz képest 1/10-del van elmaradva, és közvetlenül pár századdal van a 911 Cabrio GTS mögött, de például megveri 2/10-del még az első Fabia R5 időt, meg mondjuk egy hangyászt. Aha. Tehát, hogy azért az a 45 az nem rossz idő, de hát nem 42. Nem, azért ebben még van, ezben biztos vagyok, még ha nem is 42, de azért szerintem van benne, csak annyira más világ, iszonyatosan rá kéne szokni. Meg a brutál hangos, kanyarsebességek vannak. nagyon gyors a kanyarba, nagyon hamar adhatsz gázt is. A váltó egy kicsit bizonytalan, érzem az alatt, hogy a nagyon hosszú úton mozog, és valószínűleg a bovdenezés, vagy valami egy picit ilyen laza. Meg kell szokni, hogy a világból kiforog a motor, ugye hát motorkerékpár motor, tehát iszonyat hang van benne. Az első körben azt néztük, hogy számoltuk, hogy még meddig tudsz váltani az egyenesbe is. Igen, hát volt mit. Nagyon rövid az áttétel, 6-osba felváltottam. Egyébként jó a viselkedése, tehát hogy még lehetne ezzel, hogy az ember ráérezne szerintem. A féke is jó, jól megáll, jól fordul. Kicsit, ha halkabb lenne, az gyorsabb lenne. Sokat segítene. Igen. Semmi nem jó nekünk, ha nincs hangja, az a baj, ha túl van sok, hangja, az a baj. Tényleg, borzasztóan én vagyok. kérek Én is. elnézést.
szarabb volt, viszont az 1-es és 2-es közti váltása meg jobb, mint a tiéd. Igen, nekem aztán másodszor. Azért mondom, hogy a váltókar az olyan hosszú úton vezet. Annyira vicces, hogy egy Trabant formájú termék ilyen hanggal és ilyen gyorsan. És a kanyarba félelmetesen gyorsan. Egyenesben is gyorsnak érzed meg, váltasz. Igen, megforog, igen. Színes a mozi. Színes a film. Igen. Bátran egy messzire a kanyarba, Jani. Igen, ő nem spórolta el. Azt kell mondanom, hogy a kanyaros meg a új kezdés is viszonylag agresszívre sikerült. Nagyon rövid tengelytáv miatt is valószínűleg ilyen fordulékony, mert igen. tényleg rágondolsz a kanyarra és már megy. Ez gyors volt. Gyors. Első kör, 45-589. Ez 2 tized. 1, 25,473. Az meg 8. Ott a hátul. Az a gyors rész, igen. De egyébként, de a 2 tized az nem vészes, igen. Bátrabbnak tűnt. De sokkal. Azt én is azt éreztem, hogy lehet egy kicsit több tud lenni, de nem. Na, milyen volt az élmény? Hú, érdekes. Egyrészt nem férek el benne, de folyamatosan dörzsöltem talán látszik is. Igen, a nadrágodat, igen. Igen, tehát hogy így meg ugye a bal lábfék az ilyen érdekes, mert ilyen így tartottam a lábamat, és akkor úgy nyomogattam. Hát amúgy iszonyatosan fordul, szerintem a közelében nem jártunk annak, amit ezzel lehetne menni, de azt éreztem, hogy ha meg nagyon erőltetem, akkor nagyon hamar így elkezd ilyen nyálkás lenne a dolog. Lehet a második kör erre ráment. Első kör még úgy befordulgattam egy-két helyre. Amúgy meg ugye negyedikbe fordulsz ki az egyenesre, igen. És akkor utána egy kicsit ugye elmúlt az erő, tehát pont ugye fordítva megy kb. Mint az R5-ös, hogy így az nagyon megy, az meg ugye a kanyarban jössz, és akkor utána meg nem történik már akkora sebességnövekedés. Úgyhogy más teljesen, meg minden olyan lötyögősebb benne. A váltó is olyan puhán jár, és egy kicsit így lötyög a kar, akkor a fék is olyan, hogy felül nem fog nagyon, és utána fog, tehát minden ilyen kicsit meg kéne szokni jobban, tehát ugye ezeket azért szokni kell, hogy így áterez rajta mindenen. Egy körön 2 tizeddel tudtál a Csabinál gyorsabb lenni, ami pont a Cabrio GTS, ami szóba került, és pont a Monster Kart. Tehát a Monster Kartnál most nem egész 1 tizeddel vagyunk gyorsabbak. 2 körön viszont 8 tized a különbség, és ott azért egy ilyen 12. időt megy, ott a 911 Turbo S mögött van közvetlenül, de még meg tud verni Super 1006-os izét is, Kodát is, úgyhogy látszik, hogy az új kör, ahova berohantál erőből, azért az lendületes volt. Hát igen, ott én ugye szeretek átmenni padlóval. Az első körben azt hittem, hogy nem verem meg Csabit, mert olyan nagyon furcsán mentem, de lehet, hogy pont ez kell, hogy kicsit úgy túlerőltetettnek tűnt az elejével, ugye nagyon beforgattam, csak befordulgatott, és akkor itt már nem. És akkor utána kezdtem ugye kisebb pedig kormány. Pedig itt jól nézett. Igen, csak hogy pont itt már, hogy kezdtem kisebb kormánymozdulattal menni. Annak nagyon örültem, hogy ott nem úszott el, mert nem tudom, hogy tudtam volna megfogni, így, hogy a lábam beleér mindenbe. Ülés pozíció egyáltalán nem igen, tehát hogy nagyon rajta ültünk a kormány, meg nagyon lent van. De jó, de szerintem meg nagyon vicces, hogy ennyire könnyű, nem? Tehát tényleg olyan, mint egy gokart, hát az van egy mindennek borítás. jót tesz, igen. Ti voltatok a legnagyobb tömeg benne, igen. A fölös tömeg. A Fiesta Aero Evo 2-es változatával Csabi 1,346 ezred másodperc alatt éri el a 60-at, amivel bizony lényegesen ráver a Fabia R5-re, ami 1,562 ezred másodperc alatt tette ugyanezt. Már az első kanyarokban eléri a 100-as sebességet. Az egyenesben első nekifutásra 130,91, majd másodikra 131,24 km/h gyorsul. A 2 kör közötti kevés különbség mutatja, hogy mennyire gyorsan alkalmazkodott pilótánk az autóhoz. A maximális gyorsulási érték 1G, ahogy egy R5-től elvárható. A maximális oldalgyorsulás 1,49 G, amit Csabi mindkét irányban teljesít. Srácok, nektek nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok velünk, kövessetek bennünket Instán, Facebookon és itt a YouTube-on is, jövő héten találkozunk, sziasztok!
Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.